Nagy szeretettel köszöntelek benneteket a 2026-os Suryanamaskar kihívás első napján, illetve ünnepélyes megnyitóján, köszöntőjén, és ebből az alkalomból kértem fel dr. Krzysztof Stecet Lengyelországból, hogy tartson nekünk egy rövid előadást a Suryanamaskárról, a napüdvözlet gyakorlatról, hiszen ez az ő kutatási területe. Engedjétek meg, hogy bemutassam őt. Warmly welcome Dr. Krzysztof Stec from Poland. Thank you so much that you accepted our invitation to the Suryanamaskar Challenge opening ceremony and opening lecture. Namaste. Namaste, namaste to all. And please let me introduce you in a short way in a Hungarian language. Wonderful. Okay. Engedjétek meg, tehát, hogy bemutassam előadónkat, dr. Krzysztof Stecet. Krzysztof a lengyelországi Jan Długosz Egyetem Collegium Medicumának docense, a fiziológia és a neurofiziológia területének kutatója. Több mint egy évtizede foglalkozik a jóga, és azon belül is a Suryanamaskar kutatásával, és ezen belül is a napüdvözlet gyakorlatsor élettani, mentális és egészségmegőrző hatásaival. Munkássága különlegesen gazdag, kutató, oktató és gyakorló egyszerre. Rendszeresen tanít Indiában, ahol a klasszikus jóga hagyományt nem csak tanulmányozza, hanem élő gyakorlatként adja tovább, miközben európai egyetemi közegben vizsgálja annak hatásmechanizmusait. Ő Lengyelország egyetlen hivatalos képviselője az Európai Jóga Szövetségben, és aktív résztvevője nemzetközi tudományos konferenciáknak Németországban és Indiában is. Krzysztof nemzetközileg is jegyzett szakkönyv szerzője, melyek közül több kifejezetten a Suryanamaskar, vagyis a napüdvözlet gyakorlatsor elemzésére épül. Több könyvet is írt ebben a témában, például a dinamikus Suryanamaskar hatásai, a dinamikus Suryanamaskar. Ezekben a művekben nem csak a mozgásformát írja le, hanem részletesen vizsgálja annak kardiovaszkuláris, idegrendszeri és pszichés hatásait, valamint azt is, hogyan illeszthető be a napüdvözlet a modern életmódba, prevenciós és terápiás szemlélettel. Kutatói munkájának egyik legkülönlegesebb állomása egy világrekordhoz kapcsolódó tudományos projekt volt. Egy indiai egyetemen végzett kutatás során több mint 20 000 napüdvözletet hajtottak végre egyetlen gyakorló által, 136 óra és 21 perc alatt. Ez a teljesítmény bekerült a Guinness rekordok könyvébe, és dr. Stec pedig vezető kutatóként irányította és dokumentálta a folyamatot. A vizsgálat célja az volt, hogy tudományosan is elemezzék a hosszú távú, dinamikus Suryanamaskar gyakorlás élettani határait és biztonságos alkalmazhatóságát. Ez a világrekord nem csak egy kísérlet volt, hanem egy fontos lépés annak megértésében, hogy a napüdvözlet miként válhat komplex, preventív, egészségmegőrző eszközé a mai világban. És mai előadásában Krzysztof arról fog beszélni, hogy mit tesz a napüdvözlet a testtel, az idegrendszerrel, hogyan hat a mentális állapotra, energiaszintre, és miért különösen aktuális ez a gyakorlás most, ebben az időszakban. Kérlek, fogadjátok nyitott figyelemmel és szeretettel dr. Krzysztof Stec előadását. So, the stage is yours, Krzysztof. All right. Okay, so I'm sure that a lot of people speak some English, and I thought that academic style with slides, it's a good presentation because visually, most people, 80% of people are visually preference, and they will see quite a bit of data through their eyes on the slide. So I will try to connect now my presentation to share my slideshow with you, and I will be send requests. You have to allow me to use my give me the command
Hát azt gondolom, hogy többen beszélnek angolul, de nyilván néhányan nem, úgyhogy fogok adni nektek egy prezentációt, és most erre kérlek benneteket a szövetség részéről, hogy engedélyezzétek, hogy ezt a szlájdot meg tudjam osztani, hiszen legtöbben vizuálisan sokkal többet be tudunk fogadni, úgyhogy ez ebben fog segíteni nekünk. All right, so here you probably, do you see the screen? Látjátok valószínűleg a kijelzőt már. Yes, I guess everybody is able to see. All right. If I will be switching screens, there are about 53 of them. And if there is any problem, please, you have to let me know. Sometimes using, internet, it does not respond, and I'm on next screen, and you won't understand what I am referring to. So let me know if there is a problem with the technology. Körülbelül 53 szlájdot fogok megosztani, és kérlek jelezzétek, hogyha bármilyen gond van, hiszen adódhat az internettel is probléma, úgyhogy várom a jelzéseket, hogyha ilyen történne. All right, so everybody heard, and so let's move on. Please notice the title. Here I spelled it Suryanamaskar, two separate words. And later on, you probably will see two together as one word. There's a reason for it. Tehát kérlek, hogy nézzétek meg, hogy tagoltam, hogy írtam le ezt a szót, hogy Suryanamaskar. Ezt most szándékosan két szóban írtam le, de elő fog fordulni a következőkben, hogy egybeírom ezt a két szót, és ennek oka van, ezt mindjárt elmagyarázom. In the past, in ancient times, Suryanamaskar was part of oral tradition. You know, in India there are a lot of oral traditions, not written down, or perhaps scriptures or manuscripts have not been yet discovered. Tehát a régi időkben, az ősi időkben a Suryanamaskar az nyilván csak a szóbeli hagyomány részét képezte. Biztosan tudjátok, hogy rengeteg minden csak ezen a szóbeli hagyományon keresztül került le a jelenkorba. All right, let me just check the time. Do we have about 1 hour? It means until 11, or how long time do we have? Csak szeretném az időt leegyeztetni, hogy körülbelül mennyi időnk van. Van 1 óra hosszán kb. 11-ig, ugye? Igen, Yes. Yes. We have 1 hour, and I guess, the subject is very, very vast. I have done master degree and Ph.D. and perhaps I will do habilitation on Suryanamaskar. And a lot of people wonder, what are you talking about? In the books there are maybe 8 to 12 pages, and that's all. And yet I wrote 320 pages and more in my head. Biztos elgondolkodtok azon, hogy általában 8-12 oldalnyi anyagot találunk a Suryanamaskárról, és hogy én mit tudtam 300 oldalon a könyvemben írni erről, hiszen mesterdiplomát is, Ph.D.-t is elvégeztem, megcsináltam ebből a témából, és valószínűleg a habilitációt is meg fogom csinálni. All right, so Suryanamaskar, as I said, is part of Surya Vidya, more ancient tradition and science than even yoga. It's thousands of years. Nobody knows exactly all the elements of that, but some of that is Suryanamaskar and, for example, Surya Trataka. Probably most of you have heard about Trataka. Hát a Suryanamaskar, ahogy említettem, egy szóbeli hagyomány, ami ősibb, mint maga a jóga, több ezer éves, a Surya Vidya hagyománynak a folytatása, és mondott egy szót, hogy a Surya Trataka is része ennek,
Bizonyára ismeritek ezt a szót, hogy trataka. All right. So in ancient time, as I said, Suryanamaskar was spelled as two separate words. It had many more elements, which nowadays different yoga schools propose. And we'll get more into details later. Ahogy említettem korábban már, ez a Surya Namaskara, I think if you could cut, Krzysztof, a little bit shorter sentences, all right, that I will stretch your remember abilities more correctly. But I'm gonna translate this last portion. Tehát, hogy ugye ez a szó egyben volt, a gyakorlás több részből áll, és ezeket fogja majd nekünk elmondani, hogy hogy néznek ki. So please note here on the slide the all-inclusive ancient cross-fitness system. Think for a minute or two. Tehát what does it mean to you? Vedd észre ezen a szlájdon azt a feliratot, amit egyébként a Suryanamaskar rész alatt találtok, hogy ez egy mindent magába foglaló ősi cross-fitness, tehát kereszt fitness rendszer. Yes? All right. Most of you probably understand what is cross-fitness. When you add... bizonyára értitek, hogy mit jelent ez a cross-fitness kifejezés. When you add the word ancient, we have to understand how the ancient thought about a human being. És amikor hozzáadjuk ezt a szót, hogy ősi, akkor meg kell értenünk, hogy igazából hogy gondolkodtak, és mit jelent ez az ősi kifejezés most itt ebben a helyzetben. It includes all the aspects of a human being, not only physical, but mental, emotional, spiritual, social, whatever. Az összes aspektust, szempontot magába foglalja ez a nézőpont, nem csak a fizikait, hanem a mentálisat, lelkit, érzelmét, társadalmi vagy szociális aspektust is. And you probably will be surprised what I say now, that Suryanamaskar never has been a part of yoga, or Hatha yoga in particular. It just joined yogic curriculum about 100 years ago. És lehet, hogy most meglepődtök azon, amit mondani fogok, és ez az, hogy igazából a Suryanamaskara nem tartozott a joga hagyományba, nem volt benne a gyakorlásba, csak körülbelül 100 évvel ezelőtt került be a gyakorlási sorba. You could say that Suryanamaskar is a proto-yoga. Do you understand proto-yoga? Tehát azt is mondhatjuk, hogy ez egy proto-yoga, tehát egy ilyen joga előtti állapot. Ugye azt kérdezi, hogy értjük-e, hogy mi az a proto-yoga? Szerintem mindenki. It means it is pre-yogic. It is, the tradition says that over 5,000 year old, but who knows how old it is. Tehát ez azt jelenti, hogy a jóga előttről származó, és a hagyományok szerint több mint 5000 éves, de valójában ezt nem tudhatjuk, hogy pontosan mennyi idős. So you can really see and trust the system because it has been tested over millennia that it works effectively, efficiently. Hát igazából meg is bízhatunk benne pont emiatt ebben az egész rendszerben, hiszen több ezer év alatt tesztelték. It is such an effective cross-fitness, I stress it, cross-fitness system that even armies, Indian armies in 16th, 17th century used that system to train their soldiers. Ez annyira megbízható és hatékony ez a cross-fitness rendszer, hogy a 16. és a 17. században még a katonai tréningek során is használták. For example, you may have met those who went to India, to Mumbai, Shivaji Airport.
Do you remember Lehet, that? hogy azok, akik jártatok már a Mumbai Shivaji repülőtéren, It's a national hero, great fighter for Indian freedom. és ugye Shivaji egy nemzeti hős, aki egy szabadságharcos volt. He could not challenge the Muslim rulers of India of those days with his own army. It was too small. So he proposed a guerrilla fighters, and he was very, very effective. Nem tudta akkoriban a muszlim csapatokat a saját csapatának, kizárólag a saját csapatának az erejével megfelelően kihívás elé állítani, így az akkori gerilla harcosokhoz fordult segítségért. So how can you train guerrilla people to be effective, physically fit, if enemy is just watching them everywhere? És hogy tudod ezeket a gerilla harcosokat fölkészíteni fizikailag is, és érzelmileg is, hogyha az ellenség folyamatosan és mindenhol figyeli őket. So there was a great Swami Samarth, no, excuse me, not Swami Samarth, Swami Ramdas, and he is from Maharashtra state, and he practiced as his own spiritual practice, he practiced Suryanamaskar doing daily 1000. Ramdas Swami volt az, aki egyébként Maharashtrában élt, és napi szinten gyakorolta a Suryanamaskárát. He became the guru of Shivaji Maharaj. És ő lett Shivaji Maharaj guruja. And they both planned how to conquer, how to win the games against the Muslim invaders. És mind a ketten kitalálták, megtanulták azt, hogy lehet ezeknek a muszlim behatolók fölött győzelmet aratni. Swami Ramdas said, look, here is a great fitness system, and those soldiers, all your soldiers, guerrilla fighters, they can live at home, and in their home, they can simply practice. It will train their endurance, strength, flexibility, everything that they need to be effective fighters. És akkor azt mondta Ramdas Swami, hogy nézd, itt van ez a nagyon jó rendszer, ez a cross fitness rendszer, amivel ezeket a gerilla harcosokat a saját otthonukban föl lehet készíteni, hiszen otthonról tudják magukat trenírozni, a kitartásukat, az erejüket, a flexibilitásukat, hajlékonyságukat. All motoric characteristics are being highly trained, and I have a proof of it because of my research work. És az összes motoros tevékenység vagy mozgás az, amit ezzel nagyon magas szinten lehet edzeni, és ezt néztem meg, ezt bizonyítottam be a saját kutatásomban. So Suryanamaskar, it's a basic, all-inclusive system which really can be used as a tool, regardless what you want to achieve or attain in your life. A Suryanamaskar mindent magába foglaló, nagyon hatékony eszköz, amit bármire használhatsz, bármit is el akarsz az életedben érni, mindenre jó lesz. You know, a person, a colonel in Polish army was doing his Ph.D. at our primary University of Physical Education, Joseph Pilsudski University in Warsaw. And I approached him and I asked him, can we try it? Can we use it for the current, today army? Van egy katonatiszt, egy lengyel katonatiszt, aki az egyik testnevelési egyetemen dolgozik Lengyelországban, és én őt kerestem meg, hogy kipróbálhatjuk-e ezt a kadétokon. So I approached him, I showed him everything, and he thought it was great. Then asked him how much money do we need to introduce it in the Polish army.
Hát megkerestem, elmondtam neki mindent, megmutattam neki mindent, neki nagyon tetszett ez az egész ötlet, és hát akkor azt kérdeztem, hogy vajon mennyi pénzre lesz szükség, hogy ezt bevezessük a lengyel hadseregbe. And I told him zero, because you just need 2 square meters and És, you just need flat floor to do it. és erre a kérdésére, hogy mennyi pénzre lesz szükség, annyit tudtam válaszolni, hogy hát semennyire, nullára, hiszen tulajdonképpen személyenként csak 2 négyzetméter területre van szükség a gyakorláshoz. And you know what? He lost immediately interest. He was hoping that there would be millions of dollars. You know, and so the budget would be zero. So he wasn't interested. He would not feel like an important person without a good budget. Az történt, hogy ahogy meghallotta, hogy igazából nincs ennek pénzbeli hozadéka, vagy nem kell hozzá befektetés, így hozadék se lesz, egyből elveszítette azért érdeklődését. But imagine, you know, army in trenches like now in Ukraine going on. They cannot go jogging or exercising because enemy would shoot them. But in the trenches, if they need some exercise, they could use really very effectively Suryanamaskar. Anyway. Most képzeljétek el, hogy milyen ez, amikor a katonák a háború alatt az árkokban vannak egész nap, hogy tudják magukat fizikailag ott karban tartani, és hát erre például a Suryanamaskar egy rendkívül jó megoldás, ugye a hely szűkére való tekintettel. Now you should see the new slide. Do you see it? Yes, we can see it. Tehát, hogy egy yes, Suryadeva, the Lord of Suryanamaskar. Suryadeva, aki a Suryanamaskara ura. Do you know that in Hinduism they believe that before any god, Shiva, Vishnu, Brahma, any god, any goddess was created, first number one was Suryadeva. He is the life giver, the creator of all. Tudjátok-e azt, hogy minden egyes istenség, sorolta őket, előtt Suryadeva volt az, aki először megjelent, igazából ő, aki létrehozta az életet. So you see the magnificent Suryadeva picture here with the driver and the 7 horses, 7 days, 7 horses. A képen láthatjátok a Suryadevát, a nagy, magasságos Suryadevát, akit 7 lóval egy kocsis visz előre. And down below you see all the poses, 12 of them. És alul, hogyha megnézitek, az összes póz, mind a 12, ami a Suryanamaskárában szerepel, látható a kép alján. You know, just like martial arts, you have so many, judo, karate, kung fu, chi, you know, tai chi, so many. Also, because of the ancient origin of this practice, you have so many styles. I counted about 50 of them, and Dr. Nagendra from Esvyasa Yoga University told me that he counted over 1500. Tehát ismeritek bizonyára a küzdő sportokat, amikből rengetegféle irányzat van. Ugyanígy a napüdvözletből is rengetegféle létezik. Én 15-öt számoltam meg, de Dr. Nagendra az Esvyasa Egyetemről azt mondta, hogy ő 15 000 is ismer. So, this is serious, Rishikesh serious called. This is a recommendable practice, most logical, most symmetrical, which is very important, and you will understand why later. A Rishik azt mondták, hogy ez egy nagyon szimmetrikus gyakorlás, és majd mindjárt megnézzük a későbbiekben, hogy is néz ki ez pontosan. So it was developed by Swami Satyananda of Bihar School of Yoga, state of Bihar, and he was a disciple of Swami Shivananda from Rishikesh,
Hence, I think the name Rishikesh Sirius, Northern style. Ez a Rishikesh sorozat, elnézést az előbb félreértettem, tehát amit itt láttok, ez a Rishikesh sorozatnak nevezett napüdvözlet, amit Swami Satyananda, a Bihar School, tehát a joga bihari iskolájának a Swamija fejlesztett ki, aki egyébként Swami Sivanandának volt a tanítványa, és ezért nagy valószínűséggel ezért a neve Rishikesi sorozat, vagy Rishikesh sorozat. And as you know, especially Maha Yoga, the mantra yoga is very, very important, number one phase of practicing, even before Hatha Yoga. So the mantras are very important. So all practices have their mantras. The most important mantra here is Gayatri mantra. Om Purvak Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimai Dhyo Yo Na Prachodaya. Hogyha ismeritek a Maha Jógát, akkor tudjátok, hogy a mantráknak kiemelt jelentősége van minden gyakorlásban, és itt ebben a gyakorlásban a legfontosabb mantra, ez a Gayatri mantra, én most nem mondanám végig, tehát ez lesz az, ami a legfontosabb. But there are Surya mantras, specifically developed 12 mantras. There are 108 mantras, and there are 1008 mantras. Hát vannak a Szúriának dedikált mantrák, ugye 108 vagy 1008 mantra is létezik, ami Szúria mantra. And all depends how intimate, how deep you want to go into this practice. És minden attól függ, hogy mennyire mélyre, mennyire bensőségesre akarod ezt a kapcsolatot, vagy a gyakorlással való kapcsolatot elmélyíteni. You know, in yoga there are hundreds, perhaps thousands of practices. It is impossible to become master of all of them, but you need to select several, a few practices and practice them to perfection. Hát a jogában több száz, több ezer gyakorlat létezik, és képtelenség az összes gyakorlatot megfelelő mélységben elsajátítani. Így az a legjobb, hogyha néhányat kiválasztunk, és azokat mélyítjük el, azokat tesszük tökéletessé. Perhaps some of you, for various reasons, will select this practice as your central practice, és and you will keep mastering it. Bizonyára néhányan különböző okokból ugyan, de éppen ezt a gyakorlást, tehát a napüdvözlet gyakorlását választjátok ki, és teszitek teljesen tökéletessé. So I remind you, because there are so many aspects here, if during my talk something specific will interest you, keep that question to the end, and we'll have opportunity. Perhaps, I don't know how much the timing is, but we may have the opportunity to ask. Right now, I'll keep talking and give you views of different aspects of this wonderful practice. Annyi aspektusa van ennek a gyakorlásnak, hogy biztosan megfogalmazódik bennetek néhány kérdés, hogyha így lenne, akkor jegyezzétek föl ezeket a kérdéseket, és hát ugyan nem tudom, hogy mennyi idő lesz a végén, de ha lesz idő, akkor ezeket a kérdéseket a végén megválaszolom. Most folyamatosan fogom a szlájdokat mutatni, és megyünk előre. Please read the statement. Yoga with its crest jewel of exercises, known by the name of Suryanamaskar, is the way to strengthen the inner self and lower the experience of stress. Now, okay, so now can you see this third slide? Yes, everything is fantastic. Okay, so now I'm going to change the screen. Next slide. Can you see the next one? Yes, everything is okay. All right.
So it's a form of sun worship. Remember, it comes from immemorial times. It Tehát was az előző... developed as basically as a sun worship. The At Ganga problem is, River, you can Krzysztof, see. sorry for interrupting, but the previous slide most probably was not very well understood because we could see it so... Yes, thank you so much. Tehát látjátok ezt az előző oldalt, ugye azt mondja, hogy a jóga azokkal a gyakorlatokkal, amik tulajdonképpen mint egy korona ékszer, jó Suryanamaskara-ként ismert, és ez az a módszer, ami a belső valónkat megerősíti, és csökkenti a stressz megélését. Thank you so much. We can go to the next slide. Right. So here, I mentioned that it was first started as a sun worship. If any one of you has been to big famous holy river Ganga, like especially in Varanasi, where I spent over 2 years, you would see around 3:30, 4:30, whenever the sun rises, people going to the banks of the river and praying to the Suryadeva, the great god. Ahogy említettem, hogy a Suryanamaskara a nap imádatnak egyik formája, ezt ugye korábban már mondtam, és hogyha jártatok már a Gangesnél, kifejezetten Varanasiban, ahol 3 óra, 4 óra körül, amikor a nap felkel, akkor láthattátok, vagy láthatjátok, hogy az emberek a naphoz imádkoznak. Még annyit tudni, hogy 2 évet járt ott Krzysztof a Hindu Egyetemre. So, are you familiar with the word Vyayama? Vyayama is different than asana. Ismeritek azt a kifejezést, hogy Vyayama, a Vyayama különbözik az asana-tól. Asana is a Sanskrit name for a static posture. Az asana a statikus testhelyzetek vagy pozitúrák szanszkrit megnevezése. And the conditions of doing that posture yogic way, no other way, yogic way, is to do it in best possible relaxation, and it has to be stable, no movement. És ahhoz, hogy ezt az asanát a jogikus módon a legjobban kivitelezni tudjuk, ezt a legellazultabb módon kell végrehajtanunk, úgy, hogy közben stabilak is tudjunk maradni. That is according to one of the principles Patanjali described in the second pada of Patanjali Yoga Sutras. Ez az egyik kritériuma az asanának, amit Patanjali a Jóga Szutráiban a második pádában ír le. Sthira sukham asanam. Asana should be stable and relaxed, no tension. Sthiram sukham asanam, tehát az asanának ellazultnak kell lennie, és stabilnak. And the mind should be focused on eternity. És az elme mindeközben a végtelenre fókuszál. If you don't perform your hatha yoga in that fashion, you are not doing yoga. It's yoga-like practice, yoga-like exercise. It's very important to understand because physiologically it shows huge differences. És hogyha nem így gyakorlod a hatha jogikus gyakorlatokat, akkor tulajdonképpen nem jogát gyakorolsz, hanem valami jogaszerű gyakorlást végzel, és ez azért nagyon fontos, hogy ezt megértsük, mert fiziológiailag teljesen más eredményt hoz ez a 2 különböző típusú gyakorlás. So Vyayama, in contrast to asana,
requires movement. That's an Western word for it is exercise. Western word exercise for asana is a totally wrong word. A vyayama ezzel szemben egy mozgásos, dinamikus gyakorlás, amit tulajdonképpen gyakorlatként fordíthatunk le magyarra, és hogyha az ászanát gyakorlatként fordítjuk, akkor ez egy teljesen téves hozzáállás. So Vyayama, not only that will be a flow of certain poses, like in this case, 12 of them, there are other Vyayamas, but also you have to remember about your breath. It has to join. It has to join appropriately various asanas, whether it is in-breath, stoppage, or out-breath. Nem csak az a lényege a vyayamának, hogy egymást követő, folyamatosan változó pózok vannak benne, jelen esetben 12, de miután vannak más vyayamák, ott ugye más pózok és más számok is előfordulhatnak, de ami nagyon fontos még, hogy közben a légzés milyen, hol van belégzés, hol van kilégzés, és hol van a légzésnek a visszatartása. In other words, what is required is the coordination between the body movements and the breath movements. Más szavakkal, mi is az, ami itt jelen kell, hogy legyen, az a mozgásnak, a test mozgásának és a légzés mozgásának a koordinációja. And notice what's more, focused mind or applying our consciousness to yogic practice is essential. If you are sleeping, dreaming, or your mind is running away from you and you are doing so-called asana, those are not asanas anymore. There must be the quality of focused mind. So there are three elements. Postures joined together in movement, ujjayi breath, and focused mind. Tehát a harmadik nagyon fontos faktor itt, vagy elem, az az elme fókuszáltsága. Tehát muszáj az elmét ott tartani, nem lehet engedni, elvándorolni. Tehát 3 dolog egyszerre kell, hogy jelen legyen, a test mozgása, a lélegzet, a levegő mozgása, és mindezeknek a együttes jelenléte mellett az elmének az összpontosított mi volta. So once those three take place together, it can be called complete sadhana. And please explain to participants what means sadhana. Tehát, hogyha ezt a 3-at összerakod, akkor ezt úgy nevezhetjük, hogy sadhana, és azt kérte, hogy mondjam el nektek, mi ez a sadhana. Ha nem ismernétek, ez tulajdonképpen egy spirituális gyakorlat, úgy gondolom, így lehet lefordítani a legrövidebben és legjobban. Let's move on. Menjünk tovább. Here are basic components of Hatha Yogic Sadhana. És itt láthatjátok a Hatha Yoga szerinti sadhana alap komponenseit, összetevőit. So diet, mitahara. Étrend, mitahara. Don't forget about diet in your yogic practice. Ne felejtsd el a étrendet. Most yoga centers completely forget, and in general they just say, oh, you need to eat properly. And that means nothing. It's a very exquisite, specific, essential to success diet. I try to emphasize or overemphasize it because of our experiments in our lab. Hát nagyon sok jóga központ megfeledkezik az étrend fontosságának hangsúlyozásáról, vagy egyáltalán arról, hogy ez mit jelent,
és azt mondják, hogy jó, csak egyél rendesen. Én nem győzöm hangsúlyozni ennek a fontosságát. So, why a removal of obstructions or shatkarmas? That is the reason, because if we have committed sins, not eating proper diet, not eating proper foods, we will create obstructions in our body, and we need to have techniques to remove it. And yoga has foreseen it and created a separate branch, hatanga, called shatkarmas. Ugye a sátkarmáról beszél, ami tulajdonképpen arra szolgál, hogy a testben lévő elakadásokat eltávolítsa, és ez a rossz étrendből is eredhet, hiszen ha össze-vissza eszünk mindenféle egészségtelen dolgot, akkor az ilyen elakadásokat eredményezhet a testben. All right, so next one is breathing, pranayama, deep relaxation, shavasana, focusing of the mind. In general, we call it like that, but it is dharana, dhyana, and eventually samadhi, and gestures and locks, mudras and bandha, which is specific to hatha yogic sadhana. Akkor az összes többi, ami még itt van, ugye az asana, ezek a fizikai pozitúrák, a pranayama, amit ő légző gyakorlatként ír le, a mély relaxáció savasana-ban, az elmének a fókuszáltsága, ami a dhyana, és a mudrák és a bandák, amik ugye a energia zárak, és hát ez a gestures, tehát a mudra, amikor kézzel vagy testtel fölveszünk egy formát, amiben az energia megfelelő irányba terelődik. So all these aspects we just talked about, general hatha yoga, also are within Suryanamaskar practice. És hát ezek a szempontok, az összes, benne van az összes szempont, amit itt felsoroltunk, vagy ezek a gyakorlatok a Suryanamaskara gyakorlásban is. Now you should see the next slide called temporal changes. Do you see it? Yes. Good. And now, because only 12 minutes, I'm looking at the watch, only 12 minutes remained, and we have only done 1/5, 20% maybe. So I need to speed up. And perhaps if you like my presentation, we can think about the future where I could come for a weekend or so. Anyway, temporal changes. So after a few days, a couple of weeks, arousal of reductions, physical and mental well-being appears in the practitioner. Jó, de nagyon kevés időnk maradt, így most megpróbálunk gyorsan menni, lehet, hogy később majd személyesen is találkozunk, és idővel a gyakorlás elteltével hát én úgy gondolom, hogy ez a nemi vágynak a csökkenése, amire ez itt hivatkozik, vagy vonatkozik, és a fizikai és mentális jólét, ez van az első pontban. And perhaps after 6, 8 and more weeks, depending on a person, the second stage takes place. Mind-body awareness increases, resilience, self-regulation increases. 6-8 hét eltelte után, ez változhat személyenként, a következő állomás az, amikor az elme és a test tudatossága megjelenik, egy ellenállás, ez egy ilyen pozitív ellenállás, ellenálló képesség, és a saját magunk szabályozására való képesség megjelenik. And after half a year, depending on a person, or after a year, after 2 years, and so on, psychological and philosophical transformation takes place. Fél, 1-2 év után megint ez ugye az adott egyéntől függ, pszichológiai és filozófiai szempontból is elindul egy átalakulás.
So here is one big diagram which shows all those interrelationship. One could talk about that for at least an hour. We don't have that time. I just want to let you know that synthetic knowledge like that is available, possible. And if you're more interested, you can find that in my books. Ez a táblázat itt ugye az egymásra való hatásokat és összefüggéseket tartalmazza, erről nagyon hosszan lehetne beszélni, de most erre nincs időnk, csak azt szeretném ezzel érzékeltetni, hogy ilyen szintetikus, tehát szintetizált tudás is részt rendelkezésünkre áll, úgyhogy ha érdekel benneteket, akkor ez elérhető majd a későbbiekben. So you can see quickly, yogic practices are postures, breathing, relaxation, meditation. One could add diet, especially nowadays, because we have Mercosur, for example, coming to Europe. and it is a very, very current issue. Look what happens in fitness, for example. Flexibility increases. You see those arrows. Strength increases. Coordination and balance increases. Respiratory functions are getting better, self-efficacy. And like that, you can analyze and talk about each and every one of these characteristics. Hogyha megnézed, itt a legfelső sorban ugye ott vannak a jogikus gyakorlatok, a pozitúrák, a légzés, a relaxáció és a meditáció. Azt mondta, hogy azért még ide hozzá lehetne tenni ugye az étrendet, és akkor ha az első kis négyzetet nézed a fitnesszel kapcsolatban, hogy alakul a fitness állapota. Kérem, hogy valaki, nem tudom, a háttérből nevetgéltek, hogy mindenki némítsa le a mikrofonját, köszönöm szépen. Tehát a fitnessen belül a hajlékonyság, az erő, a koordináció, egyensúly, a légzés funkció és a hatékonyság mind növekszik, és hasonlóképpen meg lehet nézni, meg lehet figyelni ugyanezeket a jelenségeket, vagy ezt a tendenciát a többi tekintetében is. All right, so I said over 50 different styles. I said traditional style always consists of 12 postures. Some of them simple 11 postures. I found 15 postures. I found 21 postures, 29 postures, Chandra Guru, Chandra Namaskar, Guru Namaskar, and on and on and on. That is, as you can see, ongoing development of all of that. Tehát ugye említettem, hogy 50 különböző stílus, 12 asana, de van olyan, ahol 11, pozitúra, testtartás, vagy a 11, 15, de még olyan is létezik, ahol ennél több van. Említi ezeket a különböző típusú, a Chandra Namaskart, a Guru Namaskart, tehát hogy egy folyamatos fejlődés, változás van itt ebben jelen. Here again, the traditional sequence called Rishikesh series. Remember that's a Western style. Tehát megint láthatjuk itt ezt a klasszikus, hagyományos sorozatot, amit a Rishikesh sorozatnak hívunk, de emlékezzünk rá, tartsuk észben, hogy ez igazából egy ilyen nyugati típusú. So in my book, as any one of you is more interested to go deeper, you'll find 4 levels of practice. Level 1, 2, 3, and 4. A könyvemben 4 szinten megy a gyakorlás, úgyha érdekel valakit, akkor ezt részletesen meg lehet nézni a könyvben. Those 4 levels are in detail described in my book. There's no time to go over it, just quickly. First level, where most people start for beginners, for each and every position, there would be 3, 4, or even more breaths. And one round may take several minutes. Az első szinten, amiről itt most az összes szintről nagyon röviden fog beszélni, hát részletesebben, ahogy említettem, a könyvben lehet megnézni. Az első szint az, amit a kezdők végeznek, ahol nagyjából 3-4 lélegzet zajlik egy pózban, és így egy teljes kör akár több percig is eltarthat. Now the level 2 is where most people, middle level, where most people practice, and where coordination of each
and every breath with asana, 6 breaths per one round. Tehát a következő szint, a 2. szint, ami ilyen közepes szintű, úgy gondolja, hogy ez az, ahol a legtöbb ember gyakorol ezen a szinten. Itt minden egyes lélegzettel van egy póz, így 6 lélegzet alatt megtörténik egy teljes kör. And the third level, more advanced, it is coordination of breath with asanas and with mantra. That's a spiritual level. Focus on the chakras, 6 breaths per round. This is the level where mystic and spiritual deep experiences can take place. Ez a 3. szint, ami egy haladó szint, ahol jelen van a légzéssel való koordináltság mellett, az ászánák, a légzés mellett még a mantrák zengetése, a csakrákra való összpontosítás, és itt is 6 lélegzet van egy körben. Ez az a szint, ahol már egy mélyebb, spirituális tapasztalás jön létre. And the 4th level, most advanced, where within one round you can have 2 to 3 breaths. Most advanced people will be able to do it with 1 breath per round. And if you start doing, you will see how hard it is, how highly trained you have to be. So to the tune of 40 rounds per 5 minutes. This is what we call dynamic Suryanamaskar. A 4. szint, ami a legmagasabb szintű, ahol 2-3 lélegzet alatt végeznek el egy kör, de van olyan, aki arra is képes, hogy 1 lélegzet alatt elvégezze a teljes kört, ami egy eléggé nagy kihívás, és akkor így 40 kört lehet körülbelül 5 perc alatt elvégezni, és ezt hívjuk dinamikus Suryanamaskárnak. So, sentence below, most advanced, what does it mean? DSN performance, that dynamic Suryanamaskar, may impose a physiological burden on the body close to the maximum limit, and the energy expenditure on such occasions may exceed 14.5 met VO2 max. It's about over 90%, and may even be up to 16 met, which is almost 100% of your capacity. I will explain that in a little bit what is met. Mindjárt megtudjuk, hogy mi az, hogy met, de az az alsó mondatot apró betűvel a csillagnál, ugye azt jelenti, hogy ez a dinamikus Suryanamaskar elvégzése egy olyan fiziológiai teherhez vezet a fizikai testben, hogy eléri a maximum határait, és az energia ráfordítás ezeknél ez a 14,5, sőt, akár 16 metig is fölmehet, amiről mindjárt meghalljuk, hogy pontosan mit jelent. Yes. All right. So here, metabolic equivalent of task, instead of me reading, because we have so less time, please explain to them what is MET. And you see the table here, starting with simple writing desk, where MET is at 1.5, up to only dynamic Suryanamaskar 16.0. Look at professional soccer, only 10.3. Look at professional basket game, 8 only. And dynamic Suryanamaskar, it's so very high. Jó, tehát itt a nehézségről van szó, ezt meg nem mondom nektek pontosan magyarul, hogy ez a metabolic equivalent of task pontosan hogy fordítható, de ez egy olyan arányt mér objektív szempontból, ahol megnézi, hogy a tömeg és az embernek a tömege és a ráfordított energia milyen arányban viszonyul egymáshoz, mi alatt valamilyen fizikai aktivitást kifejt ez az illető. Na most itt lehet látni, hogy körülbelül ha az íróasztalnál írunk, akkor 1,5 ez a szám,
egy általános jogánál, ha megnézitek ott, ahol asana és prana munka van, ott 3,5, és ha nézed ezekhez képest pirossal kihozva a dinamikus Suryanamaskar pedig 16 egység. Tehát láthatjuk, hogy ez egy eléggé komoly energia kifejtés. Elements of Suryanamaskar: asana, pranayama, mantra, chakra concentration, relaxation, always doing after that, and one round consists of 12 steps. Azt mondja, közben Zsuzsi ír, hogy egy fizikai aktivitás mérőszám, amely az elvégzett mozgás intenzitását mutatja meg, tehát körülbelül jól mondtam, nem láttam az üzenetet teljesen. Azt fejezi ki, hogy az adott tevékenység hányszoros energiát igényel a nyugalmi állapothoz, pihenéshez képest. Nagyon köszönöm a segítséget. És akkor vissza ehhez a szlájdhoz, hogy a Suryanamaskárban mik szerepelnek. Szerepel asana, szerepel pranayama, szerepel mantra, csakrára való összpontosítás, relaxáció, és egy kör 12 lépésből áll. So 21 reasons to practice Suryanamaskar. I am afraid we won't be able to go over it because we are just almost out of time. I want to show you other aspects. And there will be a video that I will share the address, an English video. I will share the address with a translator and Susie, and you can watch over that within 9 minutes. It is in English. Jó, tehát 21 oka van annak, hogy miért, vagy sorolt föl itt 21 okot, ahogy miért gyakoroljuk a Suryanamaskart. Ezt most nem fogunk végigmenni, mert nagyon rövid az idő, de meg fogja osztani majd egy 9 perces videónak a linkjét, és akkor azt esetleg meg lehet majd nézni. So I don't know if you had a chance to translate these 3 points. A 3 pont az annyit foglal magába, hogy az az egyik ok, hogy bárki, bármikor és bárhol gyakorolhatja, összesen 3-tól 10 percet vesz igénybe, és az egész testre hat. Yes, it's done. Please, without me saying, because yes, it will be faster. Translate. Nem kíván semmifajta felszerelést vagy segédeszközt, és 2 négyzetméterre van csupán szükségünk. Az egész emésztőrendszert a nyújtásokon és a nyomásokon keresztül, ami a alhasi régióra vagy hasi régióra fókuszál, az emésztőrendszert aktívvá teszi, a zsigereket masszírozza, nyomás, ellennyomás segítségével, ugye gyomor, máj, hasnyálmirigy, lép, vesék, bél és tüdő. All right, so now we will go much faster. Please, no translation. I just want to show you the material, and I will go. So look, unfortunately, we are out of time already. There are so many other things here. I would talk about each and every asana quickly, how it looks. You see, this is a serious. Gyorsan végigmutatja ugye az asanákat, hogy néztek ki. Now, some people question that, what are you doing? It's so intense. It's, after I practice for an hour, I'm talking from my own personal experience, I would do 500 Suryanamaskar in 1 hour and lose 2 kg body mass. Hát, hogy lehet, hogy megkérdezik, hogy mit csinálsz, hát ez annyira borzasztóan nehéz. Hát én 1 óra alatt 500 Suryanamaskárát megcsinálok, és ez alatt így körülbelül 2 kilótól szabadulok meg. So, people are confused. Meaning of hatha, Sanskrit word hatha, there are many meanings, but one of the hidden meaning is forceful or rigorous.
Tehát, hogy a háthának, ami ugye egy szanszkrit szó, az az egyik jelentése, hogy erőteljes vagy szigorú. And there is a manuscript discovered quite recently, Hatha Padati, by Kapala Kurantaka recommended this as rigorous practice in thousands of repetitions. Tehát most nem olyan rég találták meg ezt az írást, ezt a Hatha Padatit, amit Kapala Kurantaka ajánlásai szerint ebben az írásban több ezer, vagy ezer ismétlést ajánl a napüdvözletből. It's worth to note that Kapala Kurantaka is one of the 17 siddhas described in Hatha Pradipika as one of the very accomplished masters. Please explain to them what it means as siddha and Hatha Pradipika. Jó, tehát a Kapala Kurantaka az egyik a 17 nagyon komoly sziddáknak, de szerintem én ebben most nem megyek bele, ha valaki nem tudja, akkor készen állok, keressetek. So the next one, this is the approach which is resultful and effective approach in reaching the goals of Hatha Yoga fast. Ez egy nagyon hatékony megközelítése, hogyha gyorsan meg akarod szerezni a hatha jogának a célját. Tehát azt nagyon gyorsan el lehet érni hatékony módon a Suryanamaskárral. Here is some research. I can't show you everything. Well, I will show you, but so quickly. This is to show you this particular diagram. In yellow, you have the Suryanamaskar as sent down below, and the maximal load for our group of 15 practitioners. That was a laboratory experiment. Look, there is no statistical difference of the intensity between the Suryanamaskar and the maximal load. Maximal load is so intense, you have to imagine that when you sit on a cycloergometer and you complete 3 minutes on it, you basically fall off that chair, off that seat. So you have to understand the intensity. Jó, az elég gyorsan mondta, de a sárga vonal az, ami a Suryanamaskara alatti terhelést nézi, és a piros, ugye az a maximális terhelhetőség, és hogyha jól értettem, akkor ez körülbelül annyi, mint hogyha 3 percig tekernél egy biciklin, és utána le is esnél róla. Tehát itt, hogyha megnézitek, itt szinte alig van különbség. So the load of dynamic Suryanamaskar is so very high and almost unheard of in other forms of physical activity. Tehát olyan magas ennek a dinamikus Suryanamaskárnak a terhelése, hogy tulajdonképpen legtöbb mozgásformánál nem is hallunk ilyenről. And now, very quickly, please read here, effects of dynamic Suryanamaskar on differential chest circumference of physical education students. 65% of improvement after 12 weeks of practice. Hát itt a mellkas körfogatát nézik, hogy mennyit változik testnevelésben részt vett tanulóknál, és nézzük meg, nem tudom, hogy jó, oké. Look at the strength of upper limbs, 15% improvement. We are talking about the same 12 weeks. Tehát ugyanúgy, ahogy az előzőnél is 12 hetes időtartamra nézték, itt a felső végtagnak az erejének a maximumát nézték meg, hogy az mennyit fejlődött. Now the lower limb strength, 29% improvement. Itt a lábaknak az erejét nézték, ez 29% volt, ugyanígy 12 hét alatt. And the upper limb strength endurance,
Tehát ez hogy fennmaradása ennek a felső végtag erőnek, ami 275%-ban növekedett a Suryanamaskara gyakorlás. Look at the phenomenal 275% improvement. Hát, hogy nézzétek meg ezt a elképesztő 275%-os növekedést. Now, the strength endurance of the abdominal muscles. Ugyanez, hogy meddig tart ez a erőnek a jelenléte a hasizmoknál. 35%, right? And now strength endurance of the back muscles. Ugyanez a hátizmoknál, az előző volt 35%, a hasnál, ez 11 a hátnál. So you see that the core muscles, most important core muscles, get improved. És láthatjuk, hogy a törzsizmai milyen mértékben növekednek. And this is the flexibility improvement, 78%. Ez a hajlékonyságra vonatkozó növekedés, ami 78%. And this is the physical efficiency index improvement, 26%. A fizikai hatékonyságnak a száma pedig 26%-ot növekszik. And this is the upper limb strength endurance improvement. És itt megint a felkaroknál nézzük, hogy ez az erő kitartás mennyit növekszik, az is egy nagyon magas szám volt, azt hiszem 2. And here we have anaerobic power and anaerobic power in watts improvements. You can see improvement all throughout all these motoric characteristics of a human being. Hát itt az anaerob erőt tesztelték, motorikus funkciókat ezen a két táblázaton. Igen. Also vital capacity of your lungs improved 25%. És a légzéssel kapcsolatban a vitál kapacitás 25%-ot növekedett. So now you can see why I said it is a unique cross-fitness system, because it improves so much. You can see that. Ebből látszik, hogy miért mondtam azt, vagy ebből válik érthetővé, hogy ez egy cross fitness, tehát egy cross gyakorlat, hiszen annyi minden változik és fejlődik, növekszik ennek a gyakorlásnak köszönhetően. And here it's a little bit about the Surya Vidya tradition and the esoteric aspects of Suryanamaskar. This is a famous yantra, and there is a great secret in those triangles. That is a very advanced teaching, but I just wanted to indicate that it can go very, very deep with just that simple practice. Majd közben Edith írt, hogy az endurance az ugye itt állóképesség, igen, értem, ugye amikor meg fönnmarad tartjuk a adott területen, az izmokban az erőt. Most itt közben a Surya Vidya hagyományról beszél, aminek itt van a jantrája, és erre a jantrára való fókuszálással, ugye, amikor ez a trataka, amikor ugye ezt a... If you would count all these triangles, you would count up to 81. So the secret, one of the secrets that I can share with you is that you can increase the effectiveness of your Surya Namaskar practice by 81 times, but we'll not go into that. Oké, szóval tehát a jantrára való fókuszálás lesz ugye a trataka, amire fölhívja a figyelmet, hogy 81 darab háromszöget találunk ebben a jantrában, és hogyha ezekre a háromszögekre viszed a figyelmed, akkor igazából a gyakorlásnak a hatékonyságát tudod 81-szeresére növelni. And it is joined with sun meditation, including Suryanamaskar, so joining Surya Trataka into very, very advanced higher level. I just wanted to indicate to you that we have something like that, but this is perhaps going at this level here, basic level, too deep, too far.
Tehát, hogy a napra való, napon való meditációval is össze lehet ezt kötni, a Surya Tratakával, de gyorsan megyünk. And the importance of the seed mantras, Hram, Hrim, Hrum, and so forth. You just need to register that you can go much deeper into all of that. Most még ugye a magmantrákról beszél, de csak annyit említ, hogy emlékezz arra, hogy ezzel is növelni lehet a hatékonyságát. Here, two books published, my books published in India. One is at Vyasa, 2012, another Motilal Banarsidass, 2017, and I think a new book will come out maybe in a year with much deeper and more, spiritual knowledge, mystical approach. I sent a little article to the translator. Maybe she will share with you. If it's in English, maybe she will translate it into Hungarian, and all of you can benefit. Hát itt láthatjátok két könyvemet, és most majd egy harmadik nem olyan soká jelenik meg, ami mélyebb spirituális vonatkozásait vizsgálja a Suryanamaskárnak, és ugye én kaptam tőle egy kivonatot ebből a sárga színű könyvből. Hát nem vállalnám be most így hirtelen a fordítást, de majd Zsuzsival megbeszéljük, hogy mi legyen. Now here we have international versions of the book. Perhaps if you find this knowledge worthwhile and enough people interested, we could attempt a Hungarian translation. Here to the organizers, we'll add the Hungarian version. I'm open to it. It would be wonderful. Okay. De hát, hogy itt láthatjátok, hogy a több nyelven is megjelentek a könyvei, és ugye azon lamentálunk most, hogy akkor lát, hogy egy magyar verziót is megérdemelne, úgyhogy majd ezt után követjük. And the last thing, something which will be published, it's actually being published in January at Kaivalyadhama. It's another very great, very primary institution of yogic research. And this is the end of my presentation. Thank you very much. If any questions, I will take it. Ja, ez az utolsó könyv, amit mutat, ez ugye, ami még egy példája megjelent könyveinek, és tényleg annyit el kell mondani, hogy az összes kiadó, az összes intézmény, ami megjelenteti a könyveit, nagyon komoly szaktekintélynek számít. Úgyhogy ennyi volt az előadás, hogyha esetleg van kérdés, akkor nem tudom, Zsuzsi, mondd, hogy ebben kapcsolatban hogy állunk. In that book, I reveal a unique usage of Suryanamaskar, not known in India, basically. Very few people may know that, but this is only coming through practice. This is like a tool that you can use in so many different ways once you get into deeper understanding. So if some of you are interested in therapeutical advantages of Suryanamaskar and also other Shatkarmas, you're welcome to get acquainted with this book. Which book is this? This last one? Hygienic, this one here. Hygienic. This one, okay. Yes, it has a chapter of Suryanamaskar application in the therapy. Okay, tehát hogy ez a könyv, amit most láttok itt a slide-on, ennek van egy olyan fejezete, ami kifejezetten a terápiás használatról szól, úgyhogy ha ez valakit érdekel, akkor ebben a könyvben meg lehet nézni. So I don't want to overwhelm you anymore with too much details, because I understand it's quite a bit of material, but I just wanted, my intention was to show you immense possibilities in this one yogic practice. Nem akarlak benneteket tovább terhelni, mert így is már rengeteg információ elhangzott, de amit nagyon szerettem volna, hogy lássatok az, hogy mekkora mennyiségű hozadéka van a Suryanamaskar gyakorlatnak. So
Thank you so much. Thank you so much, Krzysztof. Nagyon szépen köszönjük dr. Krzysztof Stecnek Lengyelországból, hogy velünk tartott. Thank you so much, Krzysztof, that you were with us today morning. And thank you so much your valuable time and knowledge. I'm so appreciated. So you are the chairperson of Hungarian Yoga Association. Yes, you have two things to consider. If you find enough people in Hungary to go deeper into the practice, if you find real lovers of Suryanamaskar, I'm ready to support you and come and visit. The second thing is to consider if it would make sense to translate into Hungarian. And that probably would be your task, because our able translators. Thank you so much, dear lady Anita, I guess. Yes. Thank you so much, Krzysztof. Ami elhangzott még, hogy esetleg, hogyha lenne akkor a lelkes társaság, aki ebbe a gyakorlásba jobban belemélyülne, akkor ő szívesen meglátogatna bennünket, és a másik, amiről ma már esett szó, hogy ennek a könyvnek a magyar fordítása. Köszönjük szépen! Thank you so much again, Krzysztof, and I'm sure that we will continue the cooperation with you. Thank you so much. Biztosak vagyunk benne, hogy folytatni fogjuk a kooperációt. Nagyon köszönünk mindent. I don't know if there are any questions, but if no questions, then I will just disconnect from the session. Okay. I think, ha azt gondolom, hogy ha valakinek van kérdése, akkor azt küldjétek el nekünk akár e-mailben, és akkor én azt egy csokorban továbbítom Krzysztof felé, és esetleg majd egy videóüzenetben, vagy egy másik találkozó alkalmával meg tudja ezt válaszolni, de most időszűkében akkor ettől eltekintenék. Ez nagyon jó ötlet. So Zsuzsi suggested that we collect all questions and we will send the questions to you and get the answer back, and then in a video message we could share the answers. And on the other hand, I will send the link to the English description. So watching how it is done, little English explanation, maybe you will consider doing some Hungarian lettering, subtitle can be done. Subtitles. Yes. You can do it, no problem with that. I will supply the needed. Tehát amit már korábban említett videó, azt megküldi, és akkor csinálunk alá egy magyar feliratot, úgy mindenki meg fogja érteni. Így van. Nagyon szépen köszönjük még egyszer, Krzysztof. Thank you so much again your time, and have a nice trip to India. All right, so may I disconnect now? Yes. I have your permission. Yes, you may. Yes, thank you. Thank you. All right, thank you. Thank you. Thank you.